Sziasztok! Reggel 6 óra van, tegnap egész nap esett az eső, és ahogy látom, még most is fog. A Szücsitóra megyek egy párnapos horgászatra, és ahogy néztem a tó Facebook oldalán, az előző hetekben nagyon szép fogások voltak, ami azért eléggé kecsegtető. Józsival fogunk ketten horgászni, és vele majd ott a tóparton találkozok. Ideértem a horgászhelyre, elintéztem az engedélyt, amíg Józsi megérkezik, addig összeállítom a tábort, felállítom a sátrat. Most már azért igencsak őszies időnk van, kint 14 fok van, fúj a szél is, be is van borulva, de ez akár még jó is lehet.